Nem is mindig értem én, de kell, hogy a szívben ott legyen a hit, szeretet, remény. E három közül legnagyobb a szeretet, mely mindent elhordos, ha kell, sok mindent felfedel. A szeretet nem fogy el sosem. A szeretet átvisz az életem. Mindent elvisz és temel, a szeretet mindennél többet ér. Kedves atyánk, most mindnyájan azokért imádkozunk, akik emberileg magányosak lesznek karácsony estéjén. És ha valamikor fájdalmas a magány, akkor ezen az estén kétszeresen vagy 10-szeresen az. Érettük imádkozunk, hogy ha magányosak is, ne legyenek egyedül akkor, ha csak egy szergyertya lobog előttük. Az az egy szergyertya jelentsen téged, világ világossága, aki fénynek, vigasztalásnak, békességnek és erőnek jött el közénk. Azokért könyörgünk most mindnyájan, akik először töltik özvegyen ezt a karácsonyt. Múlt karácsonykor a párjuk még ott ült mellettük, és most azért lesz könnyes... és most azért lesz könnyes a szemük, hogy az a csók, amit azon a karácsonyon adtak, nem volt elég meleg. Uram, tanítgass bennünket, hogy míg élünk, meleg szóval szóljunk. Uram, bocsáss meg nekünk, hogy sokszor úgy megyünk el, hogy elfelejtettük megmondani a másiknak. Jó volt, kedves volt, szerettük. Uram, hadd történjen karácsony, hogy férj a feleséget, feleség a férjet, gyermek a szülőt, szülő a gyermeket, ne csak egy napig szeresse, hanem akkor különösképpen és jobban. Hogy te lehess ott, aki a testet öltött szeretet vagy. És most azokért imádkozunk, akik már nálad vannak. Tudjuk, hogy nem kell értük imádkozni, de nekünk jól esik rájuk gondolni. Jól esik úgy gondolni rájuk, mint akik nálad vannak, benned vannak, és általad élnek. És most egyenként, de magam is, Uram, arra kérlek, hogy nem mi legyünk, akik elrontjuk a karácsonyestét rossz kedvel, mogorvasággal, idegességgel, kapkodással, vagy akár morgolódással. Kérünk, Urunk, hogy történjen bennünk és általunk, kis családunkban és ebben a nagy családban karácsony, a te szent igéd által.